Rohadt kinkupások, elegem van. Följelentem a tanácsba. Az összes. Mondjad, Julikám. Nem, még nem. Mindjárt készül a transzparens. Jó, megállunk, felszedünk titeket is. Aztán egyesüljön a nyugdíjas közösség. Egyesülünk, és a kupát letöröljük a föld színéről. A kinkupát. Na, majd találkozunk mindjárt. Na, hello, szavasz Marikám, szavasz. Csavard le a hangerőt! Csavard le a hangerőt! Csavard le a hangerőt! Csavard le a hangerőt! Május 14-15-én a Kisztelli utcába. Csöndet szeretnék! Csavard le a hangerőt! Csavard le a hangerőt! Csavard le a hangerőt! A rejtősök meg maradjanak csöndbe! Rohadt huligánok!